A Veszprém megnehezítette a dolgunkat, nagyon szervezettel játszottak, nem nagyon tudtunk kibontakozni. Összesen 2 támadásunk volt a meccsen, abból a 2-ből gól lett szerencsére. Nem volt folyamatos a játékunk, és hát ettől lett ez ilyen közepes, de inkább küzdelmes mérkőzés, mint színvonalas. Hozzáállásban, nem hozzáállásban, lendületben inkább úgy kérdezem, kicsit langyosabbnak tűnt mindkét együttes. Hogy láttad te ezt a padról? Ennek az volt az oka, hogy már a középpályán nagyon masszívan védekezett az ellenfél, és nem nagyon tudtunk eljönni a megszerzett labdákkal. A forgatásaink is pontatlanok voltak, ugyan pozícióban megvoltak az embereink, de nem nagyon tudtuk jó időben, jókor megjátszani a támadókat, és ettől lett ez inkább egy ilyen brusztos meccs. 2 nagyon nehéz mérkőzés van hátra, Tatabánya idegenben, Kozár Misleny Mumus hazai pályán. Mit vársz ettől a 2 meccstől? Hát, mint minden mérkőzéstől, hogy hozzuk ki a lehető legjobbat belőle, ha lehet, akkor nyerjük meg a meccseket. Hazai pályán mindenképpen mindig erre törekszünk, még hogyha a közepesre sikerül a játék, akkor is azért az nem egy olyan rossz dolog, hogy meg szoktuk nyerni a meccseket. Hát a Tatabánya idegenben nyilván egy más feladat, de hát meg kell oldanunk azt is.